Fekete Vince, kizökkent idő, szárnyvonal. Amikor még mindent sikerült csodálatosnak találnunk. Még minden volt, és minden még feneketlen odaadás. Ránk vetült naponta a fény, és nem csak a réseken át. Aztán, mint a puzzle játék részei, amikor végül kirakódnak, úgy állt össze egyetlen nagy egészé a világ, és az, ami ebben a történetben az én időm, az én terem volt. Szárnyvonal. Az voltam neked. A fővonalaktól, csomópontoktól távol, világ végén aprócska vicinális, fapados vonat, olcsó jegy, minimális komfort, de mégis jó. El lehet jutni vele, igaz, csak zögykölődve, és ha nem siet az ember oda, ahová különben egynegyed idő alatt stoppal, autóval, taxival. De olvasni lehet közben. Nézelődni, ahogy 10 percenként megáll, s nekilódul a mezőnek a hegyek alatt, félkaréban. A kalauz leszáll, előre baktat, vizet iszik, majd a vonat elején felüglik újra a lépcsőre. Nyírkos, petróleummal felmosott padló színe van az égnek és a földnek. Csak a menetidő, az állomások órái jelzik, hogy reggel vagy éppen este van. Nagy kopár várótermek, várakozások a szutykos mozaik kockákon. Zizegő sürgönydrótok, rajtuk csillogó zúzmara a hír. Az alsó lépcsőn a növekvő sebesség, ahogy egybe mossa a talpfa közöket. Minden állomáson föltápászkodik, és álmosan a lépcsőhöz botorkál egy-egy utas, aztán leszáll. Elől újra nekirugaszkodik a mozdony, rándul, és elindul. Mint a hulló falevelek, zizzennek a szavak. Utasoké. Arcuk fáradt, szomorú, egymáshoz hasonló. Elnyúlt testük, mintha lebegne, és nem érzékelné a vonat zötyögést. Amikor fékez, a léptük megmeginog, ahogy a folyosón igyekeznek az ajtó felé. Léghúzat örvénylik az utolsó kocsi mögött. A szél a szemembe borzolja hajam.